Több. A repülés korábban a kereskedelmi és katonai pilóták kiváltsága volt. Ma már nem így van. Napjainkban sok amatőr szerez pilóta vizsgát, hogy azután könnyű szerkezetű repülőikkel az égbe emelkedjenek. Kizárólag a repülés puszta élvezetéért. A könnyű szerkezetű gépek testének megszerkesztése két szövettel kezdődik. Az egyiket üveggyapotból szövik, a másikat szénszálból. A szén az acélnál is erősebb kémiai elem. Mindkét anyagot átvezetik egy rétegező gépen, ami epoxi gyantával vonja be azokat. A géptest különböző részeinek kialakítását a munkások a laminált szövet darabok formába helyezésével kezdik. Ezeknek a daraboknak a pontos elhelyezését a mérnöki tervek tartalmazzák. Ez nélkülözhetetlen az ellenállóság és tartósság szempontjából. A szénszálas anyag oda kerül, ahol plusz súly nélküli extra megerősítésre van szükség. A gép farkát úgy készítik, hogy egy nagyjából 10 mm vastagságú habréteggel töltik ki a két üveggyapott réteg közti helyet. A hab egyben hő- és hangszigetelő is. A munkások a szélek és az illesztések réseinek betömését gyantával végzik. Ha minden szövet a formába került, eljön a vákumozás ideje. Először mindent lyukacsos műanyaggal vonnak be. Azután egy légáteresztő anyag következik, és erre még egy réteg műanyag kerül. Vákum segítségével kiszippantják a levegőt. A felesleges gyanta az apró lyukakon keresztül távozik, és beivódik a lélegző szövetbe. Mikor a forma légmentes, 8 órára 40 fokos sütőbe teszik. Amikor kiveszik, a munkások nekilátnak a belső szerkezet kialakításának. Az epoxi gyantával, amit korábban az üveggyapot és a szénszálas szövet rétegezéséhez használtak, összeillesztik a farok alsó és felső vázát. A szárnyak esetében is ez az eljárás. A részeknek már csak meg kell kötniük. A következő lépés a vágó részleg. Itt eltávolítják a fölösleges üveggyapotot és kivágják az ablakok helyét. Ezután megvárják, amíg teljesen megszilárdulnak a részek. A sütő most 80 fokos, kétszer olyan forró, mint az előbb. 18 órával később kezdődhet a festés. A munkások lecsiszolják és epoxival vonják be a testet. A külső réteg poliuretánból van, ami ellenáll az időjárás hatásainak. Ez alatt a munkások összegyűjtik és kipróbálják az elektronikai rendszert és egyéb berendezéseket. Egy számítógép által vezérelt gép vágja a műszerfalhoz szükséges fém elemeket. Ennek a gépnek nincs pengéje, homok és víz keverékével vágja darabokra az anyagot. Egy hivatásos repülőgép hegesztő készíti el a motorállványt, az alapot, ami a hajtóművet fogja tartani. Ez jó minőségű acélból készül. A folyamat végén a munkások a géptörzshöz illesztik a motort és más alkatrészeket. Belehelyezik a vezetékeket és tömítéseket, azután a helyükre erősítik azokat és felcsavarozzák a szárnyak végét. Egy repülési szakember áram alá helyezi a repülőgépet, így tesztel vele, hogy minden működik-e. A végső próba a levegőben repülés közben történik.